Koszorúzáshoz készülnek a tűzoltók a 4 évvel ezelőtt felavatott Szent Flórián szobornál. A tűzoltók védőszentjéről országszerte május elején emlékeznek meg, tiszteletére koszorúzásokat, istentiszteleteket is tartanak. Az ünnepség után felavatták az önkormányzat támogatásával a nyíregyházi tűzoltók bátor és hősies helytállásának tiszteletére állított emléktáblát a megyei katasztrófavédelmi igazgatóságnál. A helyi hivatásos tűzoltók parancsnokság vezetője beszédében elmondta, a 133 éve alapított tűzoltóság tagjai számos bevetésen bizonyították rátermettségüket, segítettek például Nyíregyháza 1944-es bombázásakor, az 1979-es zsanai gázkitörésnél, az 1970-es és 2001-es tiszai árvizeknél, és a medréből kitörő Duna gátjain is ott voltak 2013-ban. Amit most avattunk táblán, azon van egy nagyon fontos szlogen, amelyet 1884-ben az akkori augusztus 13-ai első szolgálati napról beírt a szolgálatparancsnok. Ez az idézet került most fel a táblára, illetve a táblának a jelentősége az abban rejlik, hogy az elmúlt 133 évben, hála Istennek, nem volt olyan sajnálatos káresemény, ahol tűzoltó súlyosan, életveszélyesen sérült meg, vagy esetleg meghalt. Nyíregyházán 102-en dolgoznak a helyi tűzoltó parancsnokságon, Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében pedig összesen 500-an. A létszámban a tűzoltók mellett a kormánytisztviselők és a közfoglalkoztatottak is benne vannak. A szervezet tagjai együtt dolgoznak a tűzvédelem, az iparbiztonság, a polgári védelem és a vízvédelmi hatósági feladatok területén. Szükség van arra, hogy a tűzoltókat elismerjük, hiszen ők nap mint nap teszik a dolgukat, az emberekért dolgoznak, szolgálnak. És nem törődnek azzal, hogy esetleg ők is bajba kerülhetnek, hanem mentik az anyagi javakat és mentik az emberi életet. A Szent Flórián napi megyei központi ünnepséget szerdán tartják meg Kisvárdán, ahol kitüntetéseket és elismeréseket adnak át a katasztrófavédelmi igazgatóságon dolgozóknak.